A román bíróság döntött. Fellebbezésük ellenére legalább március végéig börtönben maradnak a tétfivérek. A román szervezet bűnözés elleni ügyészség már kétszer kérte a bíróságot, hogy hosszabbítsa meg az előzetes letartóztatásukat, amíg folyik a nyomozás. A testvéreket maximum 180 napon át lehet fogva tartani ítélet nélkül a román törvények szerint. A hímsoviniszta kijelentéseiről és luxus életmódjáról ismert influencert december végén tartóztatták le három társával. A vád ellene emberkereskedelem és nemi erőszak. A román hatóságok eddig 6 olyan nőt találtak, akit a tétfivérek elcsábítottak, majd szexuálisan és fizikailag is bántalmaztak. Fővároshoz közeli családi házakban tartották őket fogva, és felnőtt tartalmak készítésére kényszerítették őket. A gyanúsítottak minden vádpontot tagadnak.